Sziasztok! Visszatértünk a gasztrotúrával, és erre nem is lehet alkalmasabb első állomásunk, mint egy különleges steampunk stílusú bár, a Kraken Salon. Ez a hely igen sok érdekességet tartogat számunkra, de nem is akarom szaporítani a szót, ne húzzuk az időt, nézzük meg, hogy mik azok. A hely története szerint 300 évvel járunk a jövőben. Ezt a történetet annyira komolyan veszik, hogy könyv is készül belőle, aminek a középpontjában kalózok lesznek. Ezeknek a kalózoknak a hajója a Kraken, tehát innen jön a szalon neve is. Minden pincérnek saját sztoria és saját fantasy neve van. Az üzletvezető például Mr. Brown, a pincérünk pedig Buzz Friday volt. Na szóval srácok, megérkeztünk a Kraken Salonba, és hát kikaptuk az italainkat. Zoli az formabontó módon a háznak a limonádéját, egy gránátalma limonádét iszik. Adri, te mit kaptál? Ez egy American Pale Ale. Én pedig egy meggyes barna sört iszom, ez a Madame Rubik névre hallgat. Mindegyik kézműves. Egészség. A ház saját söre a Kraken Town Cranberry, aminek az összetevői között szerepel az eper, a bazsalikom és a kukoricapehely is. Szóval, ahogy ez lenni szokott, egy kimondottan keserű sörbe nyúltam bele megint. Ez egy American Pale Ale fajtájú sörtípus. Kellemes egyébként, egy ilyen kis kesernyés, ugye színén látszik, hogy egy szüretlen és ilyen opálos, de egyébként nagyon szép ilyen borostyános színe van. A mellettem lévő falhoz is nagyon jó passzol egyébként. És hát hidegen fogyaszt, azt mondom, kimondottan kellemes ebbe a nyári időjárásban. Szóval egy igazán jó sör, tehát kóstoljátok meg, ha tehetitek. És látszok, ennek egész jó ilyen fekete megy íze van. Nagyon súlyos, de tényleg megy, tehát ez egy gyümölcsös sör, mint látjátok, alig habzik, tehát ez inkább egy meggyes üdítő. Azzal tudnám inkább azonosítani, kevésbé van söríze. Ez egy könnyed, lágy, női sör, hát nőiesebb sör. Én tudom ajánlani inkább hölgyeknek, vagy azoknak, akik még csak ismerkednek a sör világával, de amúgy finom, bár nem az én ízvilágom, de tényleg tudom ajánlani. Egy üdítő jelleg. Na, az van, hogy most túl vagyok egy két komolyabb tevékenységen, délelőtt és délután is. Az egyik egy sajtóvezetés volt, a másik az Other Side. És kifejezetten jól esik így a nap végén egy ilyen limonádénak mondott, ilyen kézműves, nagyon sűrű valami. Tehát elsősorban édes szájúaknak tudnám kifejezetten ajánlani, a nagyon-nagyon édes szájúaknak. Nem is tudom, mi van ebbe, ez gránádalma. De kifejezetten édes, hidegen citrommal tálalva, egy nyári hőségben abszolút idevág. Úgyhogy nekem egy meglepetés, kifejezetten jó alternatíva egy sörre. Az ételek tradicionális angol ételek, a sörkínálat viszont akár napi szinten is változhat, de főleg magyar kézműves sörök vannak, illetve található itt angol kézműves csoda is. A ház ételei az ugyancsak első osztályúan elkészített pályok, azaz piték. Zoli egy parmezános burgonyapürés báránypályt, Aslar egy ciderben párolt csirkéspályt, én pedig egy vadgombás marhapályt kaptam kóstolónak. Nos, jól választottam abszolút. Ez egy csirkés, egy ciderben érelt csirke zöldségek vannak benne, úgynevezett gersli, ez pontosan nem tudom mit takar, de ilyen árpagyöngyszerűség, vagy valami, és ugye ez van rajta, ezen van felül egy ilyen leveles tésztaborítás, kimondottan kellemes ízvilág, tehát nem túl fűszeres, egyszerűen egy jó ízű, jól összefőttek benne a zöldség, hús dolgok, nagyon finom volt. Na, nekem bárányjutott parmezános krumpli pürével, ha jól tudom, ezek egy nagyon klancos dolgok, de ami még van ebben, az sárgarépa, angol zeller, illetve kersli szintén, és amit olyan nehéz átadni, hogy ennek a tálkának körülbelül itt a jelzésig, nem tudom, hogy látszik a perem, de a pereméig végig hús van. Tehát ez hússal van megtartva, csak a tetején van valami kis köret, és ez így kompaktban egy kaja, és
Összintén szóval egy teljes értékű élmény, gyakorlatilag egy ebédnek megfelel annak, aki nem egy háromfogásos nagy zabálásra vágyik. Rendkívül kompakt, ilyen kompakt élményekvel ritkán van részem, magamtól nem ettem volna ilyet, de így, hogy kipróbáltam, itt csak ajánlani tudom mindenkinek, mert ez baromi jó. Én részesültem abban a szerencsében, hogy enyém lehetett a vadgombás marhapitet. Ez fantasztikus. Ez szaftos, ízes, tényleg érezni benne a húst, a gombát, bőségesen van a tészta alatt. Valószínűleg tele van nyomva fűszerrel, bár nem érződik fűszeresnek, de ez nagyon finom. Ezt tényleg csak ajánlani tudom. Ez baromi jó gasztronómiai élmény. Nagyon régóta szerettem volna már eljutni ebbe a Kraken Townba, gyakorlatilag a megnyitás ideje óta láttam már fönn a fotókat róla, hogy ez az abszolút ez a steampunk borítás az, ami a jellegzetes benne. Nyilván én mondjuk elsősorban nem is a gasztronómiája miatt jöttem ide, hanem mert látni akartam ezt a dizájnt, hogy néz ki ez az élő életben. Szerintem nem jellemző, hogy Magyarországon találni ilyen jellegű dizájnt máshol. Ez a vernei, kicsit ez a Nautilusra hajazó vizualitás. Elsőre ugye, aki ide benéz, az azt láthatja, hogy egy bárpult fogadja, így elsőre azt lehet mondani, hogy mondjuk egy söröző, de ezek a piték igazából igen meggyőző ízvilágot is hordoztak magukban, úgyhogy nekem egy nagyon kellemes élmény volt ez a része is. Steampunk atmoszférájú hely nagyon kevés van az országban, úgy egyébként is, pláne vendéglátóipari hely, és pláne ennyire központi helyen, mint a Nagykörút. Ebből adódik a helynek az egyik, hát mondjuk kevésbé reklámozható oldala, nevezetesen, hogy nagyon hangos, legalábbis itt kint. Tehát ha van rá lehetőség, akkor inkább beljebb érdemes ülni. Viszont az is igaz, amit Adni mondott, hogy a bejárat mellett elhaladva, bejárat előtt elhaladva az ember egy mezei sörözőt feltételezne, amit fogja fogadni, de a valóság az inkább hátrébb van. Tényleg itt van egy kifejlett gasztronómia, egyedi sörök, egyedi minden, érdemes vetni egy pillantást az étlapra magára is, és nem utolsó sorban tényleg adni a helynek egy lehetőséget, mert már maga az atmoszféra megéri. Szerintem egyetlen gasztrotúránk sem hasonlítható ehhez. Eleve a környezet, ez a steampunkos közeg, ez a kicsit bioshockkos közeg, ráadásul úgy, hogy a történet szerint még a jövőben is járunk. Ez nagyon-nagyon különlegessé teszi ezt az élményt. Folyamatosan swing szól a rádióból, a sörök is kézművesek, az ételélmény is kifejezetten jó, finom. Úgyhogy, ha valaki tényleg egy jó élményre vágyik, én tudom ajánlani, szívből tudom ajánlani. Ez egy baromi nagy szórakozás, egy nagyon különleges élmény. Gyertek ide, nekem tetszett!